Popeye a tengerész. Magyar hangok. Vizi György, Kofler Gizi, Faragó András. Mese Haddelhabbal. Aki hallja, adja át. Pompás bál rendeztetik, melyütt a szépséges Oliva király kisasszony herceget választ magának az ifjak közül. Blútó csapszéke. Hé, Popeye, te mi haszna? Hozz szaporán a kalpagom és a köpönyegen. Imhol hozom, főnök. Mars vissza a dolgodra, mi haszna, léhűtő. Én pedig sietek a bálba, és elveszem a király kisasszonyt. Istenem, mit nem adnék, ha én is ott lehetnék a bálban? Én vagyok a te jó tündér a bál. Hozz egy adag smerótot, de szaporád, máskülönben tényleg elkésel abból a bálból. A bálból? Ó, anyám! Spenót. Tjé, most aztán tényleg irány a bál. Hová ez a nagy sietség? Mégsem mehetsz a bálba ilyen szedett vedetten. Az áldóját, viszlát, haver! Ja, és kösz! De ne feledd! Mielőtt az óra elüti az éjfelet, haza kell érned, mert akkor elbúlik a varázslat! Ó, ki érti már ezt? És hová tűhetett? Ő felsége, Oliva király kisasszony! Engedje meg, szépséges király kisasszony! Nem csak megnézem, hogy áll majd. Ők elme, hamuripők! Ide hallgass, te vakarcs! Én láttam meg először! És akkor arra mi van? Srácok, srácok! Halljátok, hős ifjak! Kezem s vele szívem majdan, az nyeri el, ki az ilyesz versenyen jobban szerepel! Most hát csatára fel! Nyugi, kis szívem! Majd én megmutatom, hogy kell ezt csinálni! Hú! Bele a közepibe! Mit tagadás, szép találat volt! Persze, messze nem olyan szép, mint az enyém! Hí, ez nem bele a szeme közepébe! Ám legyen, kezdjük 10 lépésről! Pro primo, pro secundo, pro 3, pro 4, 5, és 6, és 7, 8, 9. Éjfél van, aki bújt, aki nem!
Miért nem lehelsz hadcsókot herceged arcájára, hercegnőm? Benut. Ó, szívem királynője, lássuk végre azt a csókot!